A 2014-2020-as uniós fejlesztési időszakban a források felhasználásában a gazdaság kapja a főszerepet. Az ország legfontosabb célja, hogy a magyar gazdaság tartósan növekedési pályára álljon, mondta Lázár János a gazdasági kamarákkal és a munkaadói érdekképviseletekkel folytatott egyeztetésen. A miniszterelnökséget vezető miniszter szerint a 2014-2020-as időszakban a forrásokhoz olcsóbban, gyorsabban és egyszerűbben kell hozzájutniuk az érintetteknek. A kormányzat a rendelkezésre álló keretből már 1000 milliárd forint uniós forrás kiírt, újabb 1000 milliárd forintos csomag meghirdetés előtt áll. Mintegy 11 ezer milliárd forintos fejlesztési keret nyílt meg 2014 és 20 között Magyarország számára, amely iszonyatosan nagy forrás, óriási lehetőség és egy nagy esély az ország számára. Ebben a fejlesztési programban már a 2007 és 2013 időszakhoz képest a gazdaság kapta a főszerepet, tehát az ország legfontosabb célja, hogy Magyarország gazdasága növekedési pályára álljon tartósan. Lázár János azt is elárulta, hogy lehetőség szerint negyedévente megvizsgálnák, a kiírt pályázatok szolgálják-e a gazdaság céljait. Ezért konkrét visszajelzést várnak a vállalkozásoktól, a kamarákon, érdekképviseleteken keresztül, hogy látni lehessen, milyen irányban halad a folyamat, és a kitűzött célt elértéke, mondta Lázár János.